Cserkuti Imre vagyok, van egy pici lengyel sörözőm Budapesten, a Bercsényi utcában, Kispolszki a neve. Lassan 7 éves lesz a söröző. Bakancslistás vágyam volt, hogy egyszer legyen egy saját vendéglátóhelyem. Fiatal koromban a vendéglátásban dolgoztam szakácsként rövid ideig, és aztán úgy hozta az élet, meg a sors, meg a saját akaratom, hogy ez a vágy teljesült, és egy minőségi kis kocsmát szerettem volna nyitni. Bő 10 éve villant be, hogy miért nem foglalkozik senki vajon a lengyel sörökkel Magyarországon. Piacirést is éreztem, kicsi küldetéstudat is volt, talán az ex-lengyel sógornő miatt, nem tudom. Nagyon jónak találtam a lengyel söröket, ahogy 2006-tól folyamatosan jártam ki teljesen más okból kifolyólag Lengyelországba, más üzleti teendőim miatt, és ott valahol a vezérhangja elindulhatott hátul a Buksinban, és aztán megvalósítottam ezt a sörözőt. Hát én igyekszem olyan életet csiholni ebbe a sörözőbe, hogy ne csak a lengyel sör legyen benne vonzó, eleve az atmoszféra, a vendéglátás minősége, a nálunk kapható ételek és italok minősége és sokszínűsége, illetve nagyon tudatosan törekszem rá, hogy legyenek olyan lengyel kulturális programok is, amik színesebbé tehetik és érdekesebbé tehetik a nagy közönség számára a kocsmát. Mert hiszem azt, hogy egy kocsma az igenis lehet egy kulturális hely, egy kohéziós erő, ami összetart fiatalt, középkorút, időset, nemtől, származást és vallástól függetlenül. Én 68-as születésű vagyok, és én 83-ban jártam először Lengyelországban, és elég nehezen emlékszem vissza arra, hogy milyenek voltak az elképzeléseim Lengyelországról. Nyilván a kor miatt az akkor nem egy nyugodt Lengyelország volt. Első sógornőm lengyel származású, és elvittek magukkal 83-ban, amikor is én ugye 13 éves voltam. Nyilván egy picit tartottam és izgultam attól, vagy azzal kapcsolatban, hogy milyen lehet Krakkó. Nagyon-nagyon, például ez egy csodás történet, az életemben nagyon sok minimum 5 csillagos szállodában reggeliztem és laktam a különböző munkaköreim során, és a 2 legemlékezetesebb reggelim mégis Lengyelországhoz kötődik, és ami csodálatos, hogy 83-ban a nagyon sűrűjében egy olyan reggelit rittyentett a bátyám apósa, aki fél 6-kor szép csöndben néhány német márkával a zsebében elment a krakkói lakásból, majd másfél óra múlva egy olyan kosárral tért haza, amit sem előtte, sem azóta nem láttam, és egy fantasztikus emlékköt ehhez a reggelihez. Mákos barhec, fantasztikus kolbászok, szalámik az ínség idején. Nagyon-nagyon pozitív volt a kép, ami kialakult abban a 3 napban, bár rettenetes utunk volt, mert egy Skoda 1000 MB-vel mentünk, és természetesen tél volt, és Donovalin keresztül vergődtünk ki Krakkóig, éjszaka mentünk, mert akkor lehet haladni, mondták a bátyámék, és az belém égett maga az utazás, az szörnyű volt, nevén nevezve, de utána az ott lét, a posztócsarnok, minden nagyon-nagyon elevenen él bennem. 83 után nagyon hosszú időszak kimaradt. Úgy emlékszem, hogy 2006-ig talán nem is voltam Lengyelországban, és az előző vállalkozásomban kiépült egy lengyel kapcsolat, egy lengyel cég termékeit forgalmaztam Magyarországon, amely lengyel céget a zágrábi nemzetközi vásáron ismertem meg, és így kerestem meg őket. 2006-tól rendszeresen jártam Krakkó és Katowice közé. Katowice elővároskájában volt ez a cég, illetve van a mai napig. Nyilvánvalóan voltak ismerős momentumok még 20 évvel azelőttről Krakkóval kapcsolatban, mert az első útjaim során évente 3-4-szer mentem ki hozzájuk, és egy-egy éjszakát kint töltöttem. És többnyire Krakkóban szálltam meg, és onnét mentem át reggel a céghez, a tárgyalásokat lefolytatni és felvenni árut és elindulni hazafele. Krakkó nekem akkor, 20 év után nagyon-nagyon hasonló volt, tehát nagyon-nagyon sok emlék kötött hozzá, annak ellenére, hogy tényleg elég fiatalon jártam először ott. A változásokat később kezdtem felfogni, megérezni. Aztán 2006 óta nyilván már rengeteg emlékem van. Azóta elég sok lengyel városban jártam, de még mindig nem elég
várost láttam, és minden évre megvan a tervem, hogy hova szeretnék eljutni. Részben folyamat volt, de mondjuk azt, hogy körülbelül az utolsó 10 évre érzem azt, hogy iszonyatosan ők kilőttek, és nagyon sok minden változott. Feltűnt annak idején a 2000-es évek közepétől, hogy mennyivel barátságosabbak az emberek. Sokkal kevésbé találtam szomorúnak, lelombolzónak, lehangoltnak az átlag krakkói lakos kedély állapotát. Legalábbis amikor angolul kérdezgettem tőlük, kértem segítséget, hogy mit, merre, hol találok, merre menjek. Vidámabbnak tűntek jóval akkor, mint mondjuk a budapesti lehajtott fejű emberek. Nagyon tetszenek úgy unblock a lengyel városok. Varsóban 2-szer voltam, pár éve jutottam Gdańskba és a 3-as városokba. Poznányba is elmentem egy üzleti tárgyalás miatt. Nagyon aranyos, szép város, de akkor a 4 nap az úgy éreztem, hogy az úgy oké. Gdańskban el tudnék tölteni heteket, Varsóban, Krakóban pláne. Nekem Krakó a szívem csücske egyelőre. Habár épp most jártam harmadszor életemben Lublinban, nyilván a Peru a sörgyár miatt, és másodszor jártam Zviesnyecben. A környéken mindegyik városnak és kisvárosnak fantasztikus. Nagyon tetszik a természetközelisége a városoknak, és hogy úgy érzem, hogy sokkal okosabban használják az adottságaikat. Ez mindenre is igaz. Én Krakóban sírok, amikor elmegyek a Kocsma negyedbe, és látom azt, hogy belső építészetileg mennyivel számomra barátságosabban, természetesebben használják a helyek adottságait. Tehát nem akarják minden áron átalakítani. Nagyon sok budapesti kocsmánál, vendéglátóhelynél azt érzem, hogy mintaboltot építenek, és a lengyeleknél azt érzem, hogy ha ott épp van akár egy romos téglafal, akkor azt ott békén hagyják, és felhasználják kihasználják azokat az adottságokat, amit maga az adott hely nyújt számukra. Nem akarják leburkolni, elfalazni, nem akarják mássá tenni, hanem hagyják úgy a természetes magában létezni a helyszíneket is például. Folyamatosan buzdítom a vendégeimet is, és az ismerőseimet is, és hát milyen érdekes, hogy egyre többen fordulnak hozzám például haveri körből, hogy hát hány éve gondolkodunk rajta, és mindig mondom, ne gondolkodjatok, menjetek ezerrel azonnal bárhova. Mindig elmondom, hogy ne Zakopánéba menjetek, illetve csak esetleg tavasztól őszig, mert télen szerintem rettenetesen túlzsúfolt már a település. Én Krakkó rajongó vagyok, Krakkót viszonylag könnyen el lehet érni, és mindig azt mondom nekik, hogy teljesen más az atmoszférája a lengyel városoknak. Egyébként nyilván különbözőek is, város és város között óriási különbség van, de valahogy mindig is, főleg Krakkóban, egy sokkal lazább felfogást vagy attitűdöt éreztem, amikor ott töltöttem napokat. És emiatt én általában Krakkót javasolom. És hát gasztronómiailag fantasztikus. Isteni a lengyel konyha. Nagyon jók a lengyel ételek, nagyon finomak, ami rettenetesen tetszik, főleg magyarként, hogy a mai napig a tejbárokon keresztül elképesztően barátságos áron lehet fantasztikus ízeket találni. A következő úti célom Juj. Nagyon sok jót és szépet hallottam a városról, olvastam is a régi nagy szövőgyári múltjáról, és folyamatosan kapom az információt, hogy mennyire fantasztikusan fejlődik. Ezt Katowicéről is hallom egyébként, de Katowicében megfordultam egy pár évvel ezelőtt, körülbelül fél órát töltöttem ott, majd eljutok Katowicébe is, de az második cél lesz. Dafke nem tudok mondani semmit lengyelül, ennek megvan az oka, ez marad az én személyes titkom a sörözőben. Volt bennem egy vágy, hogy jaj, de jó lesz egyszer egy lengyel sörözőm, és illene megtanulnom lengyelül. Aztán rájöttem, hogy a kívülállók nem feltétlenül tudják, hogy mennyi munka van egy ilyen egyszemélyes kis sörözővel, ami most már szerencsére másfél személyes. Nem volt rá időm, és valahogy elszállt a gondolat.